Sziasztok, szép estét kívánok nektek! Tovább folytatjuk a Horizon Zero Dawn-ozást. És hát ugye itt már eléggé eszkalálódott a helyzet. Tehát én úgy érzem, hogy itt kezdünk a vége felé járni itt a főküldetésben. Viszont ami nagyon jó, hogy megszereztük az összes, és tényleg az összes Fusion Core-t, ami kell ahhoz a bizonyos páncélhoz. Úgyhogy most gyakorlatilag azt fogjuk csinálni, elmegyünk azért a páncélért, és hát folytatjuk a főküldetést. Na nézzük is meg. Így van. Oda kell mennünk. Hát ennél egy kicsivel elő. Aha, úgy oda megyünk szépen. Hogy Mizó is? Ó, köszönöm szépen, Karcsi. Kicsit sűrűek a napok, azért sem tudtam mostanában válaszolni, mert van itt most minden. Viszem szájnak ingere, de tényleg, tehát egy kicsit kegyetlen, ami mostanában van, de hát ez van. Majd egyszer jobb lesz, vagy könnyebb lesz, inkább könnyebb. Így van. Egyébként ez a Shield Weaver Armor, ez egy, hát mint ahogy a neve is mutatja, hát ugye egy páncél, aminek van shieldje is, tehát hogy valamilyen, egy kicsit gyorsabban úszunk. Mint hogyha más lenne most a víz, nem? Csak ott. Na mindegy, érdekes. Így van, most akkor oda be kéne valahogy menni. Ja, be is tudom menni. Those clamps have the armor locked in place. Maybe there's a way to power up the mechanism, release the clamps. Hát igen, ezért jöttünk. Igen. Ha benne van. Only two more. Just one more. És hol? Jaj, ezt kell, így. There we go, the last one. All powered up. Now to get the dials in position. There must be some kind of code. These numbers. They must be related to segments of a circle. 90. Na nézzük meg. 90 és 270. Nem, a másik irányba akartam. Ez a 90. Ez a 270. 270 fok az ez. A 360 az a 0 fok. 450. Ja, az a 360 plusz 90. Oké. Várjál, most ez mennyi ez? Ez 5 gyakorlatilag. Ja, 5 is van, jó. Várjál. És akkor ezt pedig... Nem? Nem, várjál, mert rosszul csináltuk. A 90 az jó, a 270 jó. Ott van egy 360, ez hiányzik. Nem, másik irányba. Így van, ez 360. Akkor ugye a 470. Várjál, és az utolsó meg... Bocs, az utolsót azt el kéne állítani. Így. Így van. Let's have a look at that armor inside. Na nézzük meg azt a jó kis armor. All right. Now let's see what we can do with this material. Ez
Azért ez jól néz ki. Na nézzük, mit tudunk vele csinálni. Oké. Outfit boxot kaptunk. Shadow. Light. És erre egyet tudunk rátenni. Modification-t. Oké. És mit tudunk rátenni? Eddig várjál, mi van az előzőkön, ami most van rajtunk? Hoppa. Nem. Kéne rátenni. Ami nyilván valami epiket. Ezek rezisztek. És valami olyan, ami ad is valamit. Resist freeze. Igen. Resist corruption. Shock freeze. Hát ez lesz. Mi választottunk. Hogy mit mondod, hogy itt is, igen? Blinding effektekre ugye, tehát nem tudnak minket majd blindingolni, ez még nem is rossz. Elég érdekesen néz ki. Kaptunk valami treasury valamit. Nem? Ezt honnan kaptuk? Ez mi? Just else. Mennyi izénk van? Szentélyed. Mondom. Oké. Várjál, de itt ez valami nekem nem stimmel teljes mértékben. Signal Seater, igen. Ezek még nem azok. Ezek nem azok, várj, itt valami zsiványság van. Hol van ez? Outcast, igen. More heavy. Ezt most nem teljesen értem, hogy hova tűnt. Igen. Itt biztos nincs. Itt sincs. Tuti nincs. Itt van egy következő oldal. Itt van. Na, ezt így fölveszünk szépen. Na, ez így, kérem szépen. Nem tudom, észreveszitek-e a különbséget. Ugye itt az van, hogy nem piros az életerőnk, hanem kék. Rajtunk egy pajzs pluszba. Úgyhogy nagyon jó. Na, és akkor itt viszont elkezdjük, illetve folytatjuk ugye a fő küldit.
Így van. Hát akkor innen megyünk. Reina, egy fogyatékos valóban. Ki ez a Reina? Oké. Outlanders hate the carjack, but we work hard as I've got all the best goods here. Onnan kell menni? Won't cost you a shard just to look. fine goods for a fair price. Won't cost you a shard just to look. Ja, na már. Figyelmeztetjük őket, hogy itt hát bizony ingyom-bingyom jön, és lesznek gondok. Azt hittem már bezárták a kaput. Oké. Hát nézzük meg, mit sikerül dumcsizni. Aloy, what brings you to Meridian? A threat. Helis commands a legion of fanatics called the Eclipse. They will attack soon from the west, with an army of ancient war machines. But that's not the worst of it. They'll bring a mind with them, god, demon, machine, whatever you want to call it. It's called Hades. And it doesn't want Meridian at all. It wants the Spire. And if it gets there, it will send out a call, waking more ancient machines, more than we could ever defeat. All will be lost. We can't let that happen. I'm trying to understand, but my responsibility lies with Meridian. Meridian isn't the target, Avad. You have to defend the Spire. Perhaps the Vanguard, Your Radiance. Yes, send them to the Spire. Aaron knows Aloy. He won't question it. And have the city guard fortify the western ridge. There they can be seen to protect Meridian and the Elite, where the Spire rests. Aloy, allow me to apologize for my behavior before. After everything that happened with Ursa, I was confused. If we're to fight together on the brink of life and death, I'd prefer to do so with your forgiveness. Then you have it. As long as you don't confuse me with her again. Even a king can learn his lesson. Good then. I'm glad that's behind us. Now, it will take time to prepare our defenses. Please, tell me what you know of our enemies. Everything. I don't know Exactly, about tamam. everything, but I'll tell you what I can. Oké. Szóval elmondtunk neki mindent. Oké. Hopp. Quietly does it. Panic in the city will only create another enemy. And do keep me appraised of each new arrival. Aloy. Preparations are underway on the ridge defenses and at the Spire. Word was sent to every corner of the Sundom. Our allies offered their steel. Some came for Meridian, others for shards. But many came for you, by name. For me. Don't be so humble. The ridge will be the front line. That's where the city guard are holding? Yes, bolstered by some of the irregulars I spoke of before. The Oseram cannons that thundered Meridian's walls in the Liberation will now defend us. You're welcome to tour the defenses. And the Spire. Erend and the Vanguard are there?
Indeed. Clashing breastplates together and testing out their battle cries, I suppose. A number of the Nora have also arrived at the Spire. They have resisted the offer of a royal audience. Perhaps you could parley with them. I will. I suppose all we can do is wait for the attack. Exactly. It's not a feeling I cherish, but our spotters at Evening Sign report there's still no movement in the west. So, if there's more you need to do elsewhere, seize this time to do it. Otherwise, I've made the apartment of Olin Delverson available to you. You can sleep there, if sleep comes. Oké. Review-oljuk. Persze, hogy review. Megnézzük mindent. Ott is megnézzük. Ott is megnézzük. Rest before the final battle. Jó, hát ezt megnézzük mindenféleképpen, hogy ott mit tudunk csinálni. Ja, és az ott min áll? Ez aztán képesség. Aloy, I told you I'd be here. You did, Teb. But have your wounds even had time to heal? Honestly, if I fought, I'd probably come undone. But don't worry, I'll leave that to the other Nora at the Spire. I brought supplies instead. These Karja have made me an honorary quartermaster, whatever that means. It sounds impressive. I could get used to it. We'll be setting up caches of arms and medicine under these banners. Look for them when the fighting starts. Aloy, when you went into the mountain, did the goddess tell you our chances? She didn't need to. I know we can do this, Teb. Maybe we can. There are no shadows under the noonday sun. Words to live by. Okay. If I got my hands on Derval, there wouldn't be anything left of him for the Oseram to take. Oké, most már csak oda kéne elfutni. Na, várj. Erre kéne. Felé, az. Nem, azt. Hoppá. De miért ott nem néztük meg? De ezt megnéztük. Shit, mi a baj? We all have our place in the order of things. Szerintem ez meglett. Végül is. Mondjuk ez a láthatatlan fal, ez nagyon erősnek tűnik. Stirring up tensions, keeping my eyes open. Tired. May the sun light your way. A lifetime. This place really couldn't be more different to the sacred land, could it? És hogyan kéne megnézni? Ja, ott van. Petra! Here she is, the guest of honor. I knew there was something about Ah, ez a csaj, ez hammered így from van. the stuff they make Sivatagból. leaders out of. And I don't say that to every Nora girl who blows through my town. That happens to you a lot? Had to build a wall to fend them off. Good thing I'm persistent then. I've missed our little talks. Murad asked me to look over the city arsenal. These guns have aged well. That runs in the Osram, no? They were the pride of the Mainspring forges, so I've taken greater pride in improving them.
Can I try one? Everybody wants a turn. Have at it then. The target should put up a little less of a fight than those bandit raiders did. Na, hát próbáljuk ki. Oké. Hoppá. I'll take this. Hoppá. Egész jó. Tetszik. Oké. Ez még mindig fun. Loiter around here. Oseram scum, sending killers after the Sun King. Hol van a pacink? Dust won't stop blowing. Futi. Mérjünk oda. Kéne leesni. De nézzük. It rises taller than the highest tree. War Chief Sona. War Chief, you seem uncomfortable. The Nora do not belong here. I do not belong here. I will fight the metal devil that threatens us all, but my place is in the sacred land. The wrongness here jags at me like an arrowhead. I'm sorry to put you through this. Do not be sorry. This will be ended. My spear, my word. Na jó fej. Na mindegy. Oh. Greetings, Aloy. Don't. You don't need to bow. The Anointed doesn't like it. She doesn't much like being called anointed either. It means a lot to have you here, Varl. I gave my word. So, Meridian, what do you think? I've seen many new things since I first met you. I should thank you. Varl, what's wrong? You really want to know? All right. I'm in a foreign land, a tainted land, defending a faithless city that looks like nothing I've seen. From something I can't imagine. And you, after all that's happened, all you've done, I feel like I should drop to my knees and worship you, but I know you don't want that. Boy, things are pretty tough for you, huh? Thanks for telling the other Nora not to bow. It's the last thing I need. Don't be too hard on them. They only joined this fight because the Anointed bid it so. Is that why you came? No. I would have come just to see you one more time. And we must fight a metal devil, because the goddess says. Or because you say. I think the goddess and I are in agreement. We're both glad you're here. So am I. Na, ez aranyos volt legalább.
Na, kik vannak még itt? So who are these guys? They call themselves the Eclipse. Aloy. So here we are again, gearing up for a fight. Only this time it sounds like the bad guys have a lot more firepower. What are we up against, really? I'm not sure. But there's gonna be a lot of them, and they'll have machines. And if they get past us, it's not just Meridian that will fall. The rest of the world will go with it. Well, that's big. Hát igen. It sounds like our kind of fight. Right, guys? Well, where do they put the vanguard? At the front of the line! And why? Steel before iron! And what are we gonna do? Hit them like a hammer till they can't hit back! Damn right! You hear that? Nobody's getting past the vanguard. We're here for Meridian. And we're here for you. Thank you, Erend. Ursa would be proud. Only if we win. Na, hát az jó. És akkor meg tudjuk nézni a lakást, amit... Ja, hogyha elindítjuk az alvást, vagy alszunk egyet, akkor elindul a csata, úgy vélem. Először is mentünk egyet. No. Ha mindenki felkészült a nagy harcra, megyünk aludni, és megküzdünk a gép ördöggel. Would you like to buy something today? Nem tudom, egyébként így érdemes ránézni itt valamelyik merchantre. Nézzük már, csak így. A random erre ránézzük, jó? Tudjuk mi ez? Big Hunter Big Game Box. És ez mit? Ez micsoda? Nézzük meg. Igen. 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 Ez mit? Oké. Another attack on the city? What did we do to deserve it? Boland's apartment feels empty. Hát igen. Should I sleep? Na, Did I pihenjünk leave egyet. anything unfinished? No way back. Megtünk. Átszellemünk. How could you sleep, Elizabeth, with a weight like this pressing on you? Könnyedén. How did you, Rost? After you lost your family? Nem az a lényeg. Silence? Are you there? Guess I shouldn't ask ghosts for advice. Mm-hmm. Ma'am, there are signs from the west. Sun King Avad awaits you at the Temple of the Sun. Okay. Haha. The face of extinction. Okay, jönnek. Campfires, perhaps? Massing forces for the long march to the city gates? That's not wood smoke. And what is it? The end. Or how it begins, anyway.
Hát igen. A nagy gépek. The Deathbringers you spoke of? To the guns! To the guns! Now! By the sun, do as she says! Set loaded! All of you, be ready to fire! Will the guns hold them back? We're about to find out. Már megint ez. Helis! No! Rally the vanguard. Send reinforcements. Aloy, no! We need those guns. He will cut you down! Not this time! You have vexed me long enough. Should have fought me in the sun ring then. Why do you fight? Az anyád. If the Deathbringers keep firing, this bridge will go. Az anyád. He's too dangerous and close. Bridge can't take much more of this. Most mellé lőttem, kaja. Erre nem készültem föl. Oké, még egyszer. Fall before the shadow. You have vexed me long enough. Should have fought me in the sun ring then. The end is inevitable. Accept it. Accept your... Várj meg, még nem találom el ezt a szar. Ez jó. If the Deathbringers keep firing, this bridge will go. Bridge can't take much more of this. Ó, de lenes. Lenes. Can't let him in close. I am chosen. This was not meant to be. None of this was meant to be, Helis. You made it happen. Followed your orders, butchered so many, and for what? To die on your knees, used like a pawn by a power you don't even understand? You pity me? Turn your face to the sun. Nem így akkor? Na jó, hát mindegy. Azt hittem lesz még egy olyan lájunk. Ez van. Jó, nem baj, legalább megmentjük a mindent. Oké. On me! Hát meg is mellé lövök. Oké.
tough, but I'm used to it. Igen. Oké. Kevéske kis. Oké. Where do you need me? On the platforms. Igen. Time to go. Az anyád. Bazd meg! Ne! Csinálsz! Ne, gyorsan! Szedd már föl! Incoming. Gotta drop it and move. Chance to catch a breath and prepare. Igen. Aha, gondolod? Bazd meg, azt miért dobod el? Bazd meg! Vedd már föl. Felt that. Mit csinál? Vedd már föl. Bazd meg! Az. De ne! Vedd már föl, hát nem hiszem el. Bazd meg, hát miért kell ilyenkor dodge-olni? Honnan lő? Gotta get to another platform.
Aloy! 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 Tab? My own mother, you survived. I thought you were killed. The others, are they... No, wounded, but alive, mostly. The machines blasted through, then kept going. They marched on the spire, dragging that thing with them. Take care of the others, Tab. I've gotta go. Gyorsan. Futi, futi! Futi, futi! Hopp, hopp. Jo. This is where I belong, Aloy. But the spire calls for Hopp, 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 hopp. Jó, kicsit. Jó, menjünk már oda valahogy. Katona melle, azaz. Oda kell érnünk. Uszi, uszi. Gyorsan. Tedd fel ezt a gyógyfüvet. Tegyünk tovább. Ott is egy gyógyfű. Turns away from a challenge. Rest now, Ice Hunter. Kérem. Mindig van idő egy kicsit útolgatni. Viszont az életet visszatápoljuk, jó? Van bőven, de hát egy még egy nehéz harc. Franc se tudja, hogy mi következik. Futi. Innen már nincs visszaút. It's begun. Hades is transmitting. Az baj. Az baj. Nagy baj. Komolynak tűnik. Probléma. Deathbringerek. Mindenhol. Probléma. Erős probléma. If Hades has started the signal, it must have gotten through the defenses.
Hát én is úgy érzem. Igen, kicsit áttört. I have to get up there. Hát probléma. Erős probléma. Tehát nyilván. Nézzük. Gotta keep going. Keep pushing. I knew this wouldn't be easy. Easy measy. So no holding back. Hát igen, most talán nem kéne. Hopp. Nem arra? Ja, az meg ott van az út. Oda néz, kislány. Alkonyodik. A legjobb időpont a csatához. Igen, itt van a társaság. Aloy! It's Aloy! Well, you can see that. We thought you'd fallen at the ridge. No, the ridge fell on me. Look, there isn't a lot of time left. I have to face Hades. Not alone. My fight. See. I can't ask you to come with me. We were about to go over the top anyway, right? Right. The metal devil must fall. I should stock up. Last chance. Okay. Hát nagyjából meg vagyunk, mondjuk így. Oké. Na nézzük, mivel van szemben. Mivel állunk szemben. Oké. Arrival of Entity has been anticipated. Entity will not halt transmission. To contrary, calculations are precise. Presence of Entity has been accounted for. Oh, this is the big number to use. Uh-oh. All of you, focus on the new machine! Bazd meg! Jajjaj! Last one down, for now. Put down the last one. Az meg is mellé lövök, milyen csúnyán. Oké. Azért. My way's clear. The servant is dead. Now, the master. Hát az a bot annyira nagyon durva harc, nem mondjam, egy rövid görcs sem.
System threat imminent. I'm more than a threat. Szia, papa, szép estét! Gaia. Nem, de ez Gaia talán. Master Override armed. To activate, state name and rank. Elizabeth Sobek. Alpha Prime. Master Override activated. Purging extinction protocol. Robban. Talán. És mi van az Eclipse-et? Ünneplés pezsgő. Hát igen, nagy öröm. Okay, Gaia. Sorry about that. Where was I? You were telling a story. Right. Yeah, so, like I was saying, it was a children's electronics kit, but I hacked the wiring to an auto battery and solar PV. So the grass caught fire. And so did a tall pine that had stood there, I don't know, maybe 100 years. Query. You were how old? 6. My mother was home, thank God, so she called the fire department, and after, she took me out to the lawn and showed me the dead baby birds, because there were nests in the pine tree. Query. What did you feel? I'm not sure. I remember yelling that I didn't care, and that's when my mother took my face in her hands and spoke. Query. What did she say? She said I had to care. She said, Elizabeth, being smart will count for nothing if you don't make the world better. You have to use your smarts to count for something. To serve life, not death. You often tell stories of your mother, but you are childless. I never had time. Guess it was for the best. If you had had a child, Elizabeth, what would you have wished for him or her? I guess I would have wanted her to be curious.
and willful, unstoppable even. But with enough compassion to heal the world. Just a little bit. Anyway, that's all I've got for now, Gaia. Time to tuck in. I wish you a pleasant sleep, Elizabeth. Thank you. I'll catch you tomorrow. Hát végül csak megtalálta akkor az édesanyját, úgymond, vagy önmagát. Credits. Végignézzük azért. Jól néz ki. Hát ugye ilyenkor felvetődik az a kérdés, mi lesz a maradék robotokkal? Tehát, hogy mi fogja őket vezérelni, ki fogja őket vezérelni, milyen céllal. Ez egy nagyon-nagyon nagy kérdés. De lehet, hogy ennek a végén fogunk kapni rá valamiféle választ. Esetleg egy újabb AI, Gaia, vagy Gaia átveszi az irányítást a teremtés céljára. Egyébként ez zene az nagyon jó. Nekem nagyon tetszik. Egyébként maga a történet, az nagyon jó. Tehát abból a szempontból, hogy van benne bőven fordulat. Jó, van egy-két kiszámítható, de azért egy ötletes, nagyon ötletes történet. Keressünk magyar neveket. Még nem láttam. Szia, Manu! Hello, hello! Na, jó van, helyes. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, hát azért kemény játék ez. Így mondjuk story módban nem annyira vészes, de hogyha az ember beteszi ezt egy keményebb fokozatba, akkor azért... Varga András! Na, van egy magyar. Már egyet észrevettem. Olaf mondjuk biztos, hogy nem magyar. Biztos kell lennie valaminek a végén. Nem?
valami kis ilyen easter egg jó lenne. Ennyien foglalkoztak csak az arc animációkkal? Azért az... Az igen. Az szép. Cinematics, az egyébként nagyon prima volt. Hát nem tudom, hogy lesz a végén. Hát igen, ez egy pár perce megy a stáblista. Mondjuk tényleg hatalmas projekt, nem arról van szó. Egyébként nem tudom, hogy melyik volt eddig az a legnagyobb játék, mert stáblista szerinti legnagyobb játék, amin a legtöbben dolgoztak. Mármint nem olyan, ami online, hanem ami ilyen folyamatosan frissülő játék, hanem ami egy kiadás. Érdekes lenne tudni. Van így bőven crew. Fények. Na ez már kezd a vége lenni. UI és UX. Igen. Na? Valami legyen. És visszaértünk. Valami legyen. Valami még van, audio. Érdekes, csak egy magyart láttam eddig benne. Pedig azért vannak. Quality Assurance, oké. Az lényeges. Additional QI. Quality. Community. Szóval nem dolgoztak olyan nagyon sokan. Human Resourcing. Igen. Office. Financial. Bán Péter ott van. Ő mondjuk lehet simán magyar. Special thanks. Special thanks. Van egy kevés. Örökölöm, komolyan, hogy ennyien dolgoztak ezen, ez... Mondjuk... Igen, el tudom képzelni. Secret Agent? Wow.
hallod, ez nagyon hosszú lesz így. Hát igen. Ennyi ember között. Hát... Lehet, hogy nincs easter egg. De... Nem. Az biztos, Lonu. Hát ez... És még folytatódik, én úgy érzem. Kika. Ők az engine-en dolgoztak, nem egyszerűen az engine, nem tudom mi. De cool. Hát... Varga András, na, lead code. Az igen. Infrastructure. Ez már hogy lassan 10 perce. Csak a credits. Oké. Okay. Björn Butcher. Na jó, szerintem ezt kezdjük el. Frozen Wilds, ja? Jó, oké. Tényleg a Frozen Wilds-al nem is mentünk. És akkor most jön a vége a dolognak. Oj. Oké. Hello, old friend. Remember me? We've still so much to discuss. So much you never revealed. Your masters, for example. The ones who sent the signal that woke you. Knowledge has its rewards, don't you think? Well, let's begin. Oké. Na, hát erre a kis easter egg-re gondoltam én. Oké. Jó, hát most már tulajdonképpen kijátszottuk akkor a játékot. Illetve a történetet. Hát nagyon szépen... Azaz. Hát nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok. És akkor nem sokára szerintem egy kicsit még falloutozunk. Egy 5 perc múlva visszajövök, és akkor folytatjuk. Jó, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok velem, és találkozunk nem sokára. Hello-ka!